Üdvözlöm a Fülszöveg nézőit! Műsorunk mai vendége Viola Szandra, író, költő. Ismerjék meg jobban, tartsanak velünk! Még egy ilyet látni sem akarok. Inkább ki se jövök a lakásból, vagy valahogy ráveszem apát, hogy költözzünk vissza Pestre. Kezdtem a duzzogást, de Luca már elő is vett egy szürkés árnyalatú jókora tojást a hűtőből. No, gyermekem, ebből a lúdtojásból lesz a lúdvérc, ahogy benne is van a nevében, libalidérc, libuskalidérc, lilike. De nem jó ám hozzá akármilyen tojás. Olyan kell, amit Szent Márton napján tojt a lúd. Különben könnyen rossz démonok csaklizzák el a születendő lelket. De hát azt már rég megromlott. Márton nap novemberben volt, szörnyűködtem. Pedig csak vidd haza, szentem. Tartsd jó melegen a hónod alatt, és meglátod, 9 vagy 12 nap múlva ebből lidérc lesz. Vigyem haza a záptojást, és őrizgessem a hónom alatt 9 napig. Miért pont én? Miért? Üdvözöllek a Fülszöveg műsorában. Köszönöm, hogy elfogadtad meghívásunkat. Köszönöm a meghívást. Szandra, mióta tudod, hogy író, költő szeretnél lenni? Korai elhatározás ez, hogy valahol az életpályád egy szakaszán jött az inspiráció? Annyira korai, hogy én annyira nem is emlékszem rá, hanem édesanyám mesélte, hogy már amint megtanultam beszélni, rögtön ilyenekről beszéltem, hogy író-költő szeretnék lenni. Én egyrészt ezt az esti meséléseknek tudom be, nagyon élveztem, és nagyon sokat mesélt nekem anyukám. És szerintem azt gondoltam, hogy hát ha ennyire jó mesét hallgatni, akkor biztos írni is ugyanennyire nagyszerű, és később is hullámokban tört rám ez a nagyon erős vágy, hogy én ezzel foglalkozzak. Mint ahogy mindenki esetében ez lenni szokott, engem is azért finoman megpróbáltak más pálya felé terelni a szüleim, és aztán például olyan is volt, ez emlékszem a 20-as éveim elején történt, amikor elmentem egy akkor már befutott kortárs író-költő előadására, ugye színészek tolmácsolták a verseit, és egy beszélgetés is volt vele, és annyira meghatódtam, nem csak a versektől, amelyek nagyon szépek és meghatóak voltak, hanem ettől a helyzettől, hogy de hát ez én vagyok. Tehát, hogy én is ilyen szeretnék lenni, nyilván nem pont ilyen, és megtalálva a saját stílusomat, a saját világomat, de annyira mély és erős volt bennem ez a vágyakozás, hogy nem tudtam róla lemondani, még akkor sem, hogyha kísértettek különböző félelmek, ami ugye ilyenkor gyakori, hogy az ember a megélhetéstől is tart, vagy attól, hogy elég tehetséges lesz, hogy mindig lesz-e ihlete. Ezekkel úgy gondolom, hogy a pálya során mindig meg kell küzdeni. Író, költők, akiket olvastál, azok közül kik voltak hatással arra, ahogy írsz és ahogy a világot látod? Nagy kedvencem például Dobai Péter, az összegyűjtött versei nélkül szinte soha nem tudok elindulni, tehát valahogy ezt nem úgy olvasom, mint ahogy általában a könyvet szokták, ilyen lineárisan az elejétől a végéig, hanem egyfajta meditációként. Tehát egy kicsit felütöm, és az se baj, hogyha már 51-ére vagy 100-adjára ugyanazt a verset, mindig egy új színt, egy hangulatot megtalálok benne, és nagyon szeretem például, hogyha tengerre megyek, akkor a tengerparti utazásokra vinni, mert azért nála nagyon sok ilyen mediterrán hangulatú vers van. És még egy gondolat erejéig visszatérve arra, hogy kik hatottak rám, hát Zalán Tibort feltétlenül meg kell, hogy említsem, tehát ő 10-valahány éve a mesterem. És azt kell, hogy mondjam, hogy csodák történtek ezzel kapcsolatban, ahogy a mi mestertanítvány kapcsolatunk ment előre az útján, mert még körülbelül olyan 12 évvel ezelőtt megismerkedtünk, és rendszeresen összegyűltünk, és ő véleményezte a verseimet, próbált nekem segíteni, és aztán évekkel később lett az Előretolt Helyőrség Íróakadémia, tehát egy hivatalos forma alakult a köré, amit mi már évek óta folytattunk önszorgalomból, és akkor is ő lett a mentorom, a mesterem, és a mai napig is szívesen fordulok hozzá, hogyha a kérdésem van. És a legújabb kötet kapcsán, ugye a Világfa 9 ága kapcsán pedig Majoros Nórát meg kell említenem, aki egy csodálatos szerkesztő, egyébként ez az első szerkesztése,
és neki is nagyon új volt, nagyon lelkes volt végig, ahogy a szövegen dolgoztunk. Tehát, hogy egy példát mondjak, annyira részletesen kijegyzetelt mindent, hogy néha azt hittem, hogy a falra mászok. Tehát, hogy mondjuk elhangzik egy ilyen mondat, hogy töltöttem a macskának tejet, akkor ő odaírta, hogy hát a macskák egyébként laktózérzékenyek, tehát lehet, hogy az rossz hatással van rá, tehát hogy ilyen szinten az egy alapos kontrollt jelentett. Igen, erős kontrollt jelentett, ugyanakkor annyira jó ötletei voltak, hogy abszolút azt éreztem, hogy nem kellett engem meggyőznie, hogy én jobban teszem, hogyha egy részt kihagyok, vagy hogyha valahova még beletoldok egy kicsit, mert magamtól is egyből beláttam, hogy ez így jobb lesz, úgyhogy én erre vártam egész életemben egy ilyen jó szerkesztőre. Erről a könyvről mindjárt beszélünk részletesen, nagyon izgalmas világot tár fel a Világfa 9 ága. Egy kicsit a pályakezdésre visszatérve még. Az első köteteid még egyetemi éveid alatt jelentek meg, a Lélekstriptíz és a Testeszabás. Ezekre hogyan tekintesz vissza? Ezek ilyen klasszikus pályakezdői, vagy pályakezdései jellemző művek voltak, versek voltak. Hogyan látod az akkori önmagadat? Azt hiszem, hogy most már az egész folyamat kezd előttem kirajzolódni. A Testre szabásnál azért nagyon erőteljesen ott volt a lázadás, helyenként a polgárpukkasztás gesztusa is, ami szerintem életkori sajátosság, abszolút belefér egy művész életében, hogy feszegesse a határokat, a határait, de akkor is sokat hivatkoztam Vörös Sándornak arra a mondatára, hogy sokszor a legfizikaibb, a legmetafizikaibb. És most, ahogy így visszatekintek, azt látom, hogy az egész életem folyamán valahogy ez így meghatározza a gondolkodásomat, ugyanis ugye Nánási Pál fotográfiáival jelentek meg a Testre szabásban a verseim, és azt éreztem, hogy hát magáról az emberről szól a költészet. Mi lehet annál izgalmasabb, hogy élő emberek meleg bőrére, ami alatt ott pulzálnak az erek, kitapintható a pulzus, tehát hogy valami ennyire eleven dologra felírjuk a verseket, akkor ez nagyon közel van hozzá, és természetesen az a fajta kifejezésmód is izgatott, hogy mit lehet nonverbális és verbális szinten összekapcsolni és kifejezni. Említettem ugye, hogy a legfizikaibb az, ami sokszor metafizikaivá válik. Az irodalom népszerűsítő akcióimban is benne volt az, hogy a hétköznapi, sokszor idegennek érzett használati tárgyakat megtölteni valamivel, átlelkesíteni, és a legújabb a regény esetében is, csak ott teljesen másként. Ott van egy ilyen boszorkányszerű öregasszony, Luca, aki nagyon sok népszokást, nagyon sok szakralitást belevisz a történésekbe, és szerintem valahol ez ugyanaz a gesztus, hogy ne csak egy ilyen mókuskerék pörögjön, hanem éljük meg ezeket a kicsit szent pillanatokat. Azért izgalmas ugye az életútnak a szakaszról beszélni, mert még nagyon az elején vagy. Tehát tulajdonképpen nem lehet azt mondani, hogy nagyon sok évtizedről lehet szó. De mégis gyönyörűen kirajzolódik ez a lázadásból átvezető, egészen más nyugodt vizekre evezve az utadat kereső én. Ugyanakkor ebben a kezdeti időszakban hihetetlen fantáziával és kreativitással kerested azokat a metódusokat, hogy hogyan tudod a hétköznapikból kiemelni a költészetet, hogyan tudod másképpen közelebb vinni az olvasót. Performanszok. Pár mondatot mesélj erről, hogy mi minden tartozott bele ebbe a lázadó, vagy egy picit ilyen alternatív irányzatba, és hogy látod, hogy ez eredményes volt, vagy egészen egyszerűen elkerülhetetlenül az adott életkor lázadásához tartozó eszköztár részei voltak ezek a performanszok és mindenféle egyéb kísérletek? Szerintem a tánc iránti rajongásból nőtte ki magát, például a Testre írás, ugyanis nagyon sokáig tánckritikákat írtam, és akkor arra kezdtem, arra kezdtem én is vágyni, hogy valamit beemeljek, átemeljek ebből a művészeti ágból. Aztán pedig ugye jöttek a ruhák, tehát hogy először a bőrre, aztán rákerült egy réteg, azt is nagyon izgalmasnak tartom, hiszen mindig, amint kilépünk az utcára, már azzal is kifejezzük önmagunkat, hogy mit veszünk éppen magunkra, és hát pláne, hogyha egy választott verssor is rákerül, akkor még többet mondhat el az identitásunkról. Ugyanúgy, ugye most is viselek egy gyűrűt,
ékszereket is készítettem, illetve Váradi Andrea keramikus művésszel közösen egy verslámpát is készítettünk, és az pedig picit már a fény és a sötétség motívuma felé tereli a gondolatainkat. Úgy gondolom, hogy ez is az eddigi köteteimen átível, de ez is szimbolikus volt azon kívül, hogy egy kreatív gesztus, hogy maga a vers az, ami a fényével megvilágítja a napjainkat. Ugye Heidegger is mondja, hogy mi őrzői vagyunk a kultúrának, tehát egyfajta őrlánként világít, és ráadásul ez a Covid alatt történt, amikor be voltunk szorítva a lakásainkba, és fokozottan ott kellett megteremteni valami kis olyan teret, valahogy egy olyan hangulatot, ami segített ezt Tehát lehet mondani, hogy ez az időszak az egyébként is meglévő kreativitást még magasabb fokra emelte. És azért kérdezem ezt, mert emlékszem, amikor azt a hírt olvastam annak idején, hogy Poetikon névvel márkát hozol létre, egy márka nevet. És azon gondolkoztam, hogy úristen, a költészetben márkát létrehozni, hogy ez milyen eredeti dolog, és hogy azzal együtt, hogy tudjuk, hogy egy nagyon szűk réteghez szólhat. Ezt nem tudom, hogy szűk réteghez szólhat, de mindenképpen a kreativitásnak egy újabb szintje az, hogy bátran próbáljuk meg valami másképpen szólni az olvasókhoz. Ez része volt ennek a szürke, sötét időszaknak, amikor tényleg beszorultunk mindannyian a szobákba, és próbáltunk valamit kitalálni, hogy hogyan lehet túlélni ezt a néhány évet. Hogyan emlékszel Szerintem erre? igen, ennek az időszaknak is része volt, illetve azért is kísérleteztem ilyen sokat, hogy talán minden egyes akcióval egy kicsit más réteghez, egy picit más stílusú érdeklődésű korosztályhoz szóljak. Ugye a verskarácsonyfa állítás hagyományát még nem említettük. Ott az évek során, hál' Istennek mindig valamilyen jótékonysági akció is aztán hozzátevődött, hozzákapcsolódott ehhez a projekthez, tehát például a Szórvány Magyarság gyermekeiért alapítványnak gyűjtöttünk, vagy a Jónak lenni jó kezdeményezéséhez is csatlakoztam vele. Tehát egyszerre volt mindegyikben egy kis lázadás, egy kis újító szándék, illetve szerettem volna sok jó, sok hasznos dolgot összekapcsolni. És az előbb még említettem, hogy Dobai Péter kötetét rendszeresen magammal viszem a tengerhez. Ugye a tenger is nagyon fontos motívum, és ezzel a felvázolt pályaképpel kapcsolatban is ez jutott eszembe, hogy a tenger is akármennyire kileng, vagy kihúzódik egy nagy hullám során a szárazföldre, utána visszatér önmagához, és szerintem ez történik az esetemben is, tehát megpróbálok most visszatalálni a gyökerekhez, a népi mitológiához, a hagyományokhoz. Ennek az útnak volt egy fontos állomása a Használt fényforrások című verses kötet. Ami meg azért volt meglepő, mert valóban itt a lázadó, a kreativitás legizgalmasabb útjait kereső költő egyszer csak elkezdte felkutatni azokat a hagyományokat, azokat a mélyben rejtőző gyökereket, amelyek valószínűleg mindannyiunkban ott vannak, csak nem mindenkiben élet föl az igény arra, hogy ezeket megtalálja. A hit, a származás, a család, tehát ezek a legkonzervatívabb értékek tulajdonképpen. Ez része ennek a nagyon izgalmas útkeresésnek a részedről? Ez egyébként nem volt tudatos, hanem valószínűleg szükségszerű volt, hogy visszatérjek ezekhez az értékekhez, illetve a modernizáció az azért folyamatosan tetten érhető, úgy gondolom már a használt fényforrások borítóján is ugye egy égő jelenik meg, ami a tengeren lebeg, és a Wolfram szál helyén pedig egy kereszt található. Ez is egy teljesen hagyományos toposz, szimbólum, hogy ugye az égő gyertya az általában Krisztus testét jelképezi. Itt semmi más nem csináltam, csak ugyanazt a jelentést egy picit másként próbáltam láttatni, illetve hát ez nem az én munkám, csak egy közös koncepció, hanem Szentes Zágonnak köszönhető. Ez a szerintem nagyszerűen eltalált borító. És az is izgalmas, hogyha összevetjük akár a regénnyel, ami ugye teljesen más stílusú, mint a versek, hogy vannak hasonló motívumok, tehát ugye a táj elevensége az nagyon meghatározó, olyan, minthogyha
más gondolatok jutnának eszembe akkor, amikor mondjuk Budapesten, a nagyvárosban vagyok, és akkor, amikor sokat vagyok vidéken, vagy a természet közelében, más a vidéknek a sugárzása. Tehát nagyon sokat tanít. A tenger az egyik nagy tanítóm, még így a mesterek mellett. Van is egy olyan sor a Psziché Alteregónia ciklusban, ami eddig még kötetben nem jelent meg, hogy a haldoklók szeme előtt megjelenik a tenger, akkor is, ha még soha nem látták. Tehát, hogy valami olyan archetípus, ami nagyon fontos, és ugyanez az erdő is szerintem a természet. A pilis te esetedben. Említetted a Psziché történetet. Ugye Vörös Sándor Eszterházy után ez egy nagyon izgalmas terület. Ezzel hogy állsz? Mert annak idején olvastam, hogy foglalkoztat ez a fajta alter ego keresés. Igen, nagyjából lezártam közben ezt a kéziratot, viszont vannak olyan tanulságai, amiket tovább vittem, vagy inkább jellemvonások, amiket aztán teljesen másként, de megjelenítettem a regényben. Tehát itt is a nagymama alakja az valamiféle aranykort szimbolizál, és ez tényleg így van egyébként gyerekkorban, még a nagyszüleink kora annyira távolinak tűnik, hogy minthogyha valamiféle mítikus időt képviselnének valóban, olyan elérhetetlen és titokzatos, és a Psziché Alteregónia ciklusban is ezt így megteremtettem, és itt is van, még a névvel is játszok egyébként, a Psziché Alteregóniát elrejtettem ebben a regényben is, hogy akik majd esetleg egyszer egybeolvassák az életművet, akkor ilyen kis csemegéket találjanak benne. Nézzük ezt a könyvet. Ez az első prózai köteted, a Világfa 9 ága. Mesekönyv, ifjúsági regény. A Covid idején egy édesapa és egy budapesti kamasz leány elköltöznek Pilis Csudára, ahol ezzel a lánnyal izgalmas dolgok történnek, és szembesül egy sokkal autentikusabb és egészen más közeggel. Itt ez a kettősség ismét megjelenik, a modern fővárosi nyüzsgő, lázadó életmód, és valami egészen lenyugodott. Mesélj egy kicsit erről, mi inspirálta ezt a történetet? Azt hiszem, hogy az inspirációk között Tamási Áronnak a Jégtörő Mátyás című regényét meg kell említeni, nagyon szerettem, de akár Sütő András nyelvezete is teljesen más, ahogy én meg tudtam szólalni prózaíróként, de az a fajta játékosság, ami például a párbeszédekben megvan, az úgy gondolom, hogy itt is működik, mert a bemutatón, amikor olvastam fel egy részt, akkor azt vettem észre, hogy hát a közönség nevet. És én nem gondoltam, hogy ez feltétlenül vicces lesz, egyszerűen csak összeengedtem különböző típusú szereplőket. Illetve az említett hagyományok és modernitás keveredése szerintem, ami még a humor forrása lehet, hogy például van egy lidérc költés mozzanata is. Hát egy mai tinédzser már attól is teljesen kiakad, hogy hát a hóna alatt kéne 9 napig egy ilyen závtojásnak tűnő valamit őrizgetnie, és hát persze nem csinálja, hanem fölteszi a radiátorra, és akkor üzenget neki Luca asszony, hogy hát nehogy berakd a mikróba, mert akkor lidérc rántotta lesz belőle. És szerintem már ez is önmagában izgalmas, hogy amikor ki kell, ez a lidérc, akit egyébként mit kének hívnak, ez azt hiszem, hogy az Alföldön volt ez a lidércnek a megszokott elnevezése, és ezt emeltem személynévvé, tulajdonnévvé, akkor ilyeneket kér egy mai tinédzser, hogyha természetesen írja meg a matekháziát, meg a fogalmazásait helyette, meg hát rengeteg Instagram követőt. Hát mit kérne egy mai lány, és ebből is szerintem izgalmas kavalkád alakul ki. Ez a kötet nem régiben jelent meg, viszont szemmel láthatóan egy sorozatnak az első része. Mik a terveid ezzel a sorozattal? Én és a kiadóm is azt tervezzük, hogy ez egy 4 részes sorozat lesz, ugye ezért viseli a Hajnal öröksége címet. Itt egy picit már beszéltem a nagymama alakjáról, az első kötet végén is kiderül, hogy mi mindent örökölt, nem szeretném elszpoilerezni, de egészen különleges tulajdonságokat Hajnal a nagyanyjától, és aztán a továbbiakban is majd meglátjuk, hogy hova vezet ez az út, hogy megismeri a múltját, ezt a különleges lényekkel, magyar mitológiával teli világot. Elmondhatjuk, hogy ezt a könyvet nem csak a fiatal olvasóknak szántad, illetve nagyon érdekel, hogy mik a visszajelzések, kik olvassák ezt a könyvet. Eddig nagyon sok felnőtt olvasóm volt, és amint megtartottuk a kötet bemutatót,
ilyen még nem volt, hogy egyfolytában csöngött a telefonom, és kaptam az üzeneteket, hogy fú, figyelj, nem tudtam letenni, reggel 5-re kiolvastam, és nyilván ez annak is köszönhető, hogy a bemutató alkalmával azért sok ismerősöm jött el, akivel meg volt az a lehetőség, hogy ők tudjanak nekem üzenni. Most, ahogy tágul a kör, mert nagyon kíváncsi vagyok, hogy a számomra ismeretlen olvasók hogyan fognak visszajelezni, de eddig szerencsére nagyon jó visszajelzéseket kapok. Az ifjúsági regény az a kategória, ami azok számára is érdekes lehet, akik mondjuk eddig is egy Disney filmet megnéztek, vagy egy fantasy sorozatot akár a televízióban szívesen követtek, tehát nem csak a tinédzsereknek szól, de azért szerencsére korosztályos visszajelzéseket is kaptam már, tehát a tizenévesek is szeretik. Én remélem, hogy ez annak köszönhető, hogy nagyon pörgős, tehát ugye kialakult ez a közösségi média reflexünk, hogy így nagyjából 10-15 másodpercenként tovább szeretnénk görgetni, még akkor is, ha érdekes valami. De éppen ezért nehéz megszólítani a fiatalokat, igen, mert hihetetlenül más a ritmus, igen, és ezt a ritmust én próbáltam követni, mert egyébként sajnos én is egy kicsit fölvettem, tehát elég sokat vagyok hajlamos görgetni én is a közösségi médiát, és én is érzem ezt a belső késztetést, hogy már nem mélyedek el annyira, mint mondjuk 10 évvel ezelőtt, de így talán tudtam úgy alakítani a szöveget, hogyha volt is egy ilyen rövid benső monológ, vagy elmélkedés, utána rögtön történjen valami, vagy legyen egy ilyen csipkelődős párbeszéd, vagy valami, ami fenntartja a figyelmet. Nyilvánvaló, hogy új olvasóid lesznek ezen kötet által, és nem csak a 14 éves korosztályból, meggyőződésem, hogy a szülők közül is nagyon sok új olvasót fog szerezni. Hogy fogadták azok ezt a prózai kötetet, akik a korábbi műveidet ismerték meg, és azok alapján szerették meg azt, amit csinálsz? Van-e átjárás, vagy ez egy teljesen új fejezet ilyen szempontból? Ezt hogy látod most az első reakciók tükrében? Úgy vettem észre, hogy aki az eddigi műveimet kedvelte, az szívesen olvassa ezt a műfajt is. Talán azért is, mert hogy sok az emlegetett motívum is, tehát hogy például a Mennyország képe, az megjelenik a használt fényforrások kötetemben is. Ugye azon gondolkozom el, hogy a kiüzetés után mi történt a paradicsommal. Hát ott van egy gyönyörű kert, hát csak nem rombolta le a jóisten, hát a rombolás az valószínűleg idegen a természetétől, és hogy lehet, hogy kicsit átrendezte, és akkor fölemelte azt egy ilyen paradicsomi kerté, és a madarak is egyébként a regényben nagyon fontosak, mert ők átjárnak a két világ között, és fönn a mennyekben is szolgálatot teljesítenek, mert hát a legszebb kert is, ha néma, akkor nem ér semmit. Oké, nyilvánvaló, akkor lesz 3 folytatása a Világfok 9 ágának. Mind dolgozol még? Milyen terveid vannak? Mert ezek után nehéz kitalálni, hogy milyen új vizekre fogsz még evezni. Úgy gondolom, hogy nyitott vagyok bármire, tehát hogyha közben új inspirációk érnek, tehát például most a videózás felé, tehát hogy megint a képi megjelenítés felé haladok, vannak ilyen irányú törekvéseim, illetve nem szeretném a verset elengedni. Tehát attól függetlenül, hogy most nagyon jól érzem magam ebben a mesés, varázslatos világban, azért születik egy-egy vers, és szerintem szépen lassan összegyűlik majd egy újabb kötetre való. Mesélj egy kicsit a munkamódszeredről. Akár a Világfok 9 ágával kapcsolatban. Ugye, jól emlékszem, azt olvasom, hogy kb. Fél év alatt született meg ez a kötet. Hogyan írsz? Ki olvassa el először ezeket a történeteket? Számomra is nagyon izgalmas az, amit munkamódszernek nevezünk, ha egyáltalán nevezhetjük annak. Verset azt általában vagy úgy írok, hogy megálmodom, tehát innentől kezdve a munkaidőmhöz hozzátartozik az alvás is. Tehát nagyon gyakori, hogy fölébredek, és akkor még ott lebeg egy-két sor, azt leírom, vagy ki kell egészíteni, vagy nem, és akkor az már kész is van. Vagy pedig a telefonomban jegyzetelgetek, tehát egy szókapcsolatot, valamit, és olyan is van, hogy nem is gondolom, hogy hónapokig ugyanazt a verset írom belül, de egyszer csak összeáll, és amikor összeírom, hogy na, miket jegyeztem fel mondjuk az elmúlt 3 hónapban, nézzük már meg, hogy mi jön ki ebből, akkor kiderül, hogy ott is szinte összeállt a vers, és ugyanígy voltam a regény írása is, ami szerintem még meglepőbb, tehát
egy rendes író, az ismeri a karaktereit, esetleg egy vázlatot készít, és tudja, hogy honnan, hová szeretne eljutni. Én valamiért ezt favágásnak érzem, hanem szándékosan hagyom élni a szereplőimet, és amikor ők jól belekeveredtek valami kalamajkába, akkor így hetekig töröm az agyamat azon, hogy úristen, de jó, hogy ilyen problémákat csinálok magamnak. Most ezt hogy fogom megoldani, hogy fogom kiírni őket ebből a kalandból, de aztán valahogy kitalálom a megoldást, úgyhogy eddig még majdnem mindenki túlélte, azért nem mindenki éri túl a regény végére. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és várjuk a Világfa 9 ága folytatásait is, és az új verseket is. Én is köszönöm. Köszönöm. Fúj, egy ronda bögöly légy. Dehogy légy az, kedvesem, hát nem látod, hogy tündér? Miféle nyelte le a mondat másik felét Dávid is, mert majdnem kibudjant belőle a nevetés. Bögöly tündér. Kicsit teltebbek és szőrösebbek a többnyire források mellett élő ájtatos tündéreknél, de azért érdemes velük jóba lenni. Fontos információk birtokába juthatunk általuk, ha megkérdezzük őket távolabbi rokonaikról. Soha jobbkor nem járhatott volna erre. Derült fel Dávid nagymamája, és megszólította a fura szerzetet. Bögöly tündér uram, elnézést a zavarásért, de nem tudja pontosan, hogy most éppen merre találjuk ájtatosabbik rokonaikat? Zümmölér. Hát itt nincsen vincelér, de egy kis must az jó volna. Vagy valami, ami esetleg már megbudjant. Köszönöm. Érdeklődött a szórakozottnak tűnő Bögöly tündér, tudomásra véve a kérdésről. Ez volt már a Fülszöveg, köszönöm figyelmüket. Műsorunkat újra megnézhetik a mediaclick.hu oldalon. Jövő héten újra találkozunk, viszontlátásra!